4-es pálya Tokai Nándor, 3-as pálya Varga Hunor, 2-es pálya Ács Róbert, és 1-es pálya Balogh Boldizsán. Ott van, nézd meg, ott van a 6-os pályán, úgy látom. Elkészülni. Ó, jó, Luszikám! Első a Soma! Hajrá, Soma, nézd, de ügyes! Ez az! Első lesz a Soma, gyerünk, ne add fel! Fejj fel mellett, ez a Soma! Hajrá, Soma! Igen, megvan az aranyérem! Molnár Panna. Nagyon ügyes vagy! Nagyon jó! Matyika, láttad, ennyi volt az egész? És célba ért az első futam. A legkisebbek. Hajrá, hajrá! Kicsim sorban. Matyi, láttad, hogy ennyi az egész? Ennyi, csak ügyesen végig kell úszni, és ennyi. A második futam résztvevői. 8-as pálya Köteles Mira. 7-es pálya Molnár Panna. 6-os pálya Tőke Barbara. 4-es pálya Cere Laura. 3-as pálya Cinka Lora. 2-es pálya Bezerédi Nóra. 1-es pálya Cigi